dal a la Léda. Gog volt az apósom, magóg az anyósom, mázsás poéta nátusz súlyod agyonnyom. Csatlósodként kullogtam el a lírikus bazárba, vagy diósiként dióba zárva, csak annyit érzékeltem, hogy én kicsi vagyok, nekem a játék babra, te meg rohadt nagy vagy, akár egy baobabfa. Óriás lettél, harcoltál a tiszaparti droidokkal, óriás lettél, teletömbe magad anaforikus steroidokkal. Adi, Bandi, Endrém, avagy Ida, Idnab, mérne, csak hogy tudd, milyen ha az én ellédásítva jön létre. Szóval, amikor fogtam a kezed, úgy elgyöngült Karomina, hogy alád vetettem magam, mint a vonatnak Anna Karenina. Endrém, avagy mérne, mindig fordítottan kaptál farok végre. Kutyapuszban dugtad, hol a vaginám, hol a fenekem, én ugattam, nyálasztam, és hűségesen csóváltam a fejem. Mikor közösen belevizeltünk a szajnába, senki se látta, csak kinek kopoltyút kitárva otthonává vált a víz alatti bomlás világa, hogy én álltam neked folyás irányba. Kőként föl-föl dobott éned, nagybetűs és 72-es betűméret, rólam beszélve az volt a megszokott, hogy sose nyomtad le a kápszlokot. Haragom csak csitri hiszti volt, alantosabb nagyúri dühödnél. A viccbeli elefánt és egér a hídon, tüp-tüp-tüp-tüp, kettőnk közül csak te dübögtél. Téged nézve úgy éreztem, hogy a tumor meghal áttétrákban. Dózsa György apró funkcionárius egy pártcégházban, Napóleon félelmében leissza magát az árészbárban. A valuta vétel és eladása között csak egy kis árészsáv van, Priapusz elbújik a saját ágyékában. Adi a diadalív árnyékában. Nem is. A diadalív Adi árnyékában. Mert te voltál a napisten, és én hittem rében. Ha túlságosan vakítottál, akkor az arcomra került egy rében. Hát igen, az UV-szűrő az egy kicsit merőleges volt a szára. Emlékszem lényem elhomályosításának verszakára. Hisz te maga a szentírás voltál, én csak pár Léda Zsoltár, te hős, ki eposzba öltözött, én könyvjelző két lap között. Te, kiben mindig pislákol a parázs, én puszta váltesz péniszgarázs. Te az úr voltál, én a cifra szolga, kultoddal hulni, ez volt benne a használt utasításomban. Így hát, elcsúsztunk egy tavaszon, banánhéjan állsz az avaron, nem figyeltünk, nem repültünk ügyesen. Szétplacsantunk egy pláza üvegen. Talán a többi madár tanul belőlünk. Ő volt az első.